Szövet kell fogni. Nem pillanat. Mi jó? Hogy kell? Megfogod? Terekad? De bazgát van, akkor hallgat, hát sem mondtad. A rúgó. Hát az büdös volt, hogy nem tudod cigarettát, az a barna cigarett olyan büdös volt, hogy Margot rágyal. nem tudom, mi úgy csinálom, de olyan büdös volt. Szervetsz van. Tényleg, szeretem egy kicsit. Először bármi. De hangosabban. Elégben után. Húzd a lábba. De nyomjad, nyomjad meg te meg. Még a végén, hát nem is jól fogod. A bénik. Ja, Eleve nem jó áll a kezed. Hol tettem? Ügyőből nyomod. Mint a kirúgnád, de nem rúgod. Nyomba, törgedd meg, nyomba, törgedd meg! Törgedd meg! Az ez milyen van? Ez ilyen karmonyapán. Milyen? De volt ennek másik változata is. De milyen neve? Nem csak egy, hogy akkor utána még jobban bedobálni. Hogy van? De akkor már biztos volt, hogy én flakkolod. Akkor már várnám az ember a búgi. Nem, így